Sziasztok! Ez itt a Gnékatis DIY, és ebben a videó sorozatunkban arról fogunk beszélni, azt a kérdést boncolgatjuk, hogy egy meglévő épületet lehet-e úgy átalakítani, felújítani, hogy elérjük a passzív házak színvonalát. Erre a kérdésre keressük a választ. A barkácsolás szabadság. De minden projekt csak akkor ér valamit, ha épségben fejezed be. Használj mindig megfelelő védőfelszerelést. Dolgozz okosan, dolgozz biztonságosan. Kicsit rendhagyóan nem azt fogjuk megmutatni, hogy mit, hogyan kell csinálni, hanem elméletekről és már kész dolgokról beszélünk. Mögöttem áll egy épület, amely már itt van egy ideje, csak felújításon esett át, ez szerintem látszik is rajta, hogy egy kicsit újszerűnek tűnik. No de miből is indultunk, és hogyan is kezdődött ez a dolog, és mi készül majd valójában ebből, ez itt a kérdés, úgyhogy menjünk be. Bent vagyunk az épületben, és most láthatjuk, hogy valójában miből is kezdődött ez a történet. Volt nekünk egy meglévő épületünk, amelynek a fala szendvicspanelből készült, ez egy 10 cm vastag. Ám de kívülről nem túl szépen nézett ki, így ennek okán arra gondoltunk, hogy kívül egy hungarocell réteget fogunk ráhúzni, amely extra hőszigetelést ad ennek az épületnek. De ha már ez így van, akkor elkezdtünk számolgatni és gondolkodni azon, hogy ha még ezt belül is hőszigetelnénk, akkor magának az épületnek a hőszigetelése valójában el is érné azt a szintet, amit manapság passzív házként emlegetnek. Ami egyébként nem azt jelenti, hogy nulla az energiafogyasztásunk, hanem olyan minimális, elhanyagolható költségből lehet fenntartani, fűteni egy ilyen épületet, ami nem ró nagy anyagi terhet. És az a manapság a fűtésszámla tekintetében elég magas tud lenni egy régi ház esetében. De mivel mi egy elég jó alapról kezdtük el ezt a történetet, ezért nézzük is át, hogy is fog kinézni ez a rétegrend. Van nekünk ugyebár egy 10 cm-es szendvicspanel falunk, amely kívülről kapott 5 cm hungarocelt, ezt szépen drájvittal lehúztuk, kapott egy szép nemes vakolatot, és ezzel együtt nyilván új ablakokat és ajtót helyeztünk el az épületben. Minden egyes munkafolyamatnál arra figyeltünk, hogy zárjuk ki a hőveszteség és a hőhidak lehetőségét. Így aztán például a tető szerkezet módosításánál nagyon figyeltünk arra, hogy purhabbal ki legyenek fújva azok a rések, amik esetleg keletkeznek, és maga a fal belülről kapott egy ilyen váz szerkezetet, amely arra hivatott, hogy itt 10 cm hely képződött, és ebben a helyben még üveggyapot vagy kőzetgyapot szigetelést fogunk elhelyezni, majd ezt követően gipszkarton kerül rá. Természetesen a gipszkarton alá hőtükör, hővisszaverő fóliát fogunk elhelyezni úgy, ahogy az kell, mert hogy ez elméletileg tovább fokozza a belső hő megtartását, legyen az hűvös vagy melegről szó. Úgyhogy először is nézzük meg azt, hogy az ablakok hogyan kerültek beépítésre. Gyakran előforduló probléma, hogy kicserélik az ablakot, és bekerül ugyanabba a falszerkezetbe, mint ahol az előtte volt, és nem figyelnek arra, hogy igazából az ablak az egy ilyen 7-8 cm vastag műanyag keret, amelyet ha berakunk egy téglafal közepébe, akkor valószínűleg a hő, vagy a hideg kintről ugyanúgy be tud vándorolni a téglafalon keresztül. Mi ezt kikerülendő, kibéleltük egy polisztirén hungarocell lappal, amely immár lehetőséget ad arra, hogy ebbe helyezzük el az ablakunkat és az ajtóinkat. Ez azért jó, mert így kívülről, legyen az bármilyen falszerkezet, nem tudja behozni már a hőt, egy teljes hőzárást tesz lehetővé, mert hogy itt élében elhelyezett lap, és erre kerül rá kívül persze a dry-fit sarok és maga a nemes vakolat is, de belülről még ez jól látható, hogy ezekkel a lapokkal hoztuk be gyakorlatilag a külső teret, és ide kerül be az ablak. A hőszigetelést egyébként nem csak a falakon kell elvégezni, hanem fontos a födém hőszigetelése, hiszen körülbelül negyede az energiának ott távozik. A mi esetünkben ez szintén kőzetgyapottal lesz megoldva, oda nem 10, hanem 20 cm fog rákerülni, és ezáltal fokozzuk a mennyezeti hőszigetelést. És nagyon fontos még a padló kérdése, mivel betonpadló van alattunk, ez így nem teljesen fog megfelelni, ezért erre lépésálló 5 cm-es polisztirént fogunk lefektetni, és annak a tetejére kerül majd a különböző burkolat, ami esetleg lesz az épületen belül.
Többször elhangzik a passzív ház kifejezés, amelyet egy kicsit nem árt alaposabban megnézni, hogy ez valójában mit is jelent. Hiszen ez nem csak annyit jelent, hogy egy háznak a falait beszigeteljük, és onnantól kezdve biztosan elértük ezt a hőszigetelést, hiszen fontos az, hogy a levegő például milyen módon van kizárva, tehát mennyire húzatos maga az az épület, ezért alkalmaztuk az illesztéseknél különböző ilyen ragasztásokat és réskitöltéseket, és mi egyebet, erre nagyon odafigyelünk, hogy ne szellőzzön, ezért jók az új nyílászárók, mert ott a szellőzés természetesen megoldott, azaz lezárt, és persze az épületnek a szellőztetése, ha azt lakásként használjuk, azt valamilyen módon meg kell oldani, erre vannak lég-hő visszanyerő szellőztető készülékek manapság, amelyet még érdemes beszerelni, azt még nem tudom megmondani, hogy nekünk lesz-e ilyen, de a lényeg, hogy akkor teljes, amikor ez a rendszer abszolút összeáll, és minden olyan részt megpróbálunk megoldani, ami a hő és az energia megtartását jelenti. Megbeszéltük, hogyan is fog kinézni ennek az épületnek a belső szigetelése, de egy pillantást érdemes vetni arra a képre, amely bemutatja, hogy melyik felületen hány százalék energiát veszítünk el fűtés közben. És rájövünk akkor, hogy nem az a fontos, hogy a falat 5 centivel vastagabbra csináljuk és több hőszigetelést rakjunk bele, hanem sokkal fontosabb a légzárás, a mennyezeti szigetelés, a jó ablakok, és mi egyéb körítés, amelyet már elsoroltam, ahhoz, hogy az energiánk egyre kevesebb fogjon. Persze nem elhanyagolható az a tény sem, amely a következő fejlesztési stratégiát fogja jelenteni, hogy napelemeket helyezünk fel, megpróbáljuk az energiát letárolni, és ebből a letárolt energiából fűteni magát az épületet. Mostanra kiderülhetett, hogy ez nem egy hagyományos barkács videó, hiszen egyetlen szöget sem vertünk még be. Itt a feladat az, hogy ezt az épületet egy tesztállomássá alakítsuk, és hónapokon keresztül, amikor beköszönt a hideg idő, folyamatosan vizsgáljuk azt, hogy az általunk elkészített és megálmodott rétegrendel fölépített falak, a kimért, kiszámolt hőszigetelési tényezők a valóságban mit is jelentenek, és hogyan tudjuk ezt lefordítani az energia nyelvére, hogyan tudjuk fűteni ezt az épületet gyakorlatilag az egész tél folyamán. Amit fogunk tenni, külső-belső hőmérséklet regisztráció, folyamatos energiafelhasználás regisztrálása, és mi egyéb. Melyik az a pont, amikor már nem tudja a passzív rendszer ellátni a házunkat fűtéssel, és mi az a hőmérséklet, amit fent tudunk itt tartani ezen az épületen belül, szóval ez egy kísérleti állomás lesz. Az egyetlen dolog az elektromos áram, amit egyébként saját magunk is elő tudunk állítani napelemes rendszer segítségével. Ennek okán fogunk itt szigetüzemű rendszert kialakítani, és hozzávaló energiatárolót. A kérdés továbbiakban az, hogy milyen fűtésrendszert alkalmazzunk. Itt fölmerült a gondolatok között az infrapanel, a klíma beszerelése, és persze még a hőszivattyú, ami lehetséges, ennek a háznak a fűtését megoldani. Azt még nem tudjuk, melyik lesz pontosan. A lényeg, hogy mire a tél eljön, addigra próbáljuk ezt úgy kivitelezni, hogy már csak egy gonyolás legyen, és induljon a dolog. És mindemellett arra is kíváncsiak vagyunk, hogy ti melyiket szeretnétek a legjobban látni, eme alternatív fűtés megoldások közül, melyik az, amelyiket beszereljük és vizsgáljuk hosszú távon. Amit még nagyon fontos megemlíteni, hogy 2 különálló épületünk is van, az egyik körülbelül 25 négyzetméter, a másik meg nagyjából ennek a duplája. Mind a kettőben vizsgálni fogjuk a paramétereket és a lehetőségeinket, hogy melyiket hogyan tudjuk hőn tartani, fűteni, energiaigény, mi egyéb. Egyrészt az igazolhatja azt, hogy attól, hogy 2-szer akkora egy épület, vajon tényleg 2-szer akkora igénye van-e, és persze lehet, hogy ez kisebb, mint egy lakás, de ettől függetlenül azért arányaiban nagyon jól meg fogja mutatni azt, hogy mire képes a jelenlegi technika, az, ami elérhető és beszerezhető viszonylag egyszerűen. Úgyhogy itt járunk most, a következő lépés az akkor lesz, és akkor mutatjuk be, amikor már az épületnek elkezdődik a belső szigetelése, a falak kialakítása, és persze onnantól kezdve jöhet a hideg, és jöhetnek a tesztek. Az nagyon fontos számunkra, hogy kommentben mondjátok el, mit gondoltok erről a projektről, mi az, amit teszteljünk, mi az, amit kipróbáljunk, mit szeretnétek látni, és nektek valójában vannak-e erről tapasztalataitok, vagy hasonló próbán átestetek-e már. Ennyi volt mára, ezt szerettük volna mutatni, ne feledkezzetek el feliratkozni a csatornánkra, sziasztok!